Tegnap megkeresett az egyik kolléganő üzenetben, hogy a megyefoglaló játéknak szeretne egy olyan alapot, amit más tantárgyhoz könnyedén fel tudna használni, hogy ő töltené fel feladatokkal, de azok a feladatok ne igényeljenek nagy animációs tudást. És ezért átalakítottam ezt az általa kért megyefoglalót egyszerű feladatokkal, ami egy alapot adhat annak, aki szeretné elkészíteni, mert esetleg szeretné gyakorolni a megyék neveit és a megyeszékhelyek neveit, hiszen ez a megyefoglaló úgy működik, mutatom a dián, hogy rákattintunk a megye nevére, akkor előjön egy feladat, most például itt konkrétan, hogy melyik megye hiányzik, hát ez itt Borsod-Abaúj-Zemplén megye, és ha jól oldottuk meg a feladatot, akkor a színessé váló bagolyra kattintva visszajövünk, és akkor megjelenik a megye székhelynek a neve. Nézzük egy más jellegű feladatot, azt mondja Bács-Kiskun megye, és most úgy alakítottam át a feladatsort, hogy ide be tudod írni a kérdést, amit szeretnél, utána rákattint az egérre, megjelenik a helyes válasz, kiszínesedik a bagoly, visszajövünk, és látjuk, hogy Kecskemét, Bács-Kiskun megye székhelye. Be is fejezem a vetítést, mert ugyanígy működik végig, tehát rákattintunk a megyenévre, megoldjuk a feladatot, és a színessé váló bagolyra kattintva visszatérünk, és kiszínesedik a megye is, megjelenik a megyeszékhely. Mi nagyon szerettük ezt a feladatot, tulajdonképpen másodiktól használtuk különböző feladatok megoldásához. Ehhez volt a gyerekeknek egy laminált Magyarország térképük, kicsi, és azon jelölték letörölhető táblafélccel, hogy melyik megyét tudták megszerezni, illetve melyiket nem. És akkor megmutatom, hogy ilyen feladatokat tettem bele. Válaszolj a kérdésre, ide egyszerűen belekattintva bele tudjuk írni a kérdést, és mindig jelöltem, hogy melyik jelenti a jó, és melyik a rossz választ, ezt mindenki úgy tölti ki, ahogy szeretné. A lényeg az, hogy itt szerepeljen a jó válasz, a másik kettő legyen a rossz, nézzük diavetítés módban, tehát itt van a kérdés, bármi, amit szeretnél, ha rossz válaszra kattintunk, akkor eltűnik, és ha jóra kattintunk, akkor színesedik ki a bagoly. Ez az egyik típusú feladat, amit beletettem. A másikat már mutattam, ide a kérdésbe tudod írni, választ be tudod írni, úgy színesedik ki a bagoly, és én tettem be még egyet, amit az előbb nem, még reggel nem, igazat mondok, vagy füllentek. Ugye ide kattintunk az állításokért, 5 állításunk van, odaírtam, hogy mit ír be, igazat vagy hamisat, mikor mind az 5 megjelenik, akkor tudunk ellenőrizni, mindig kattintunk, kattintással az utolsó ellenőrzése után színesedik ki a bagoly, és azzal tudunk visszajutni. És hogyha minden feladatot megoldottunk, az összeset, akkor színessé válik az egész ország, és megjelennek rajta a megyeszékhelyek. Ezt a 4 feladatot, ami benne van az eredeti harmadikos matek és magyar feladat sorban is, ezt nem vettem ki, mert szerintem ez jó lesz ide is. És hát nem tudom, kíváncsi vagyok, hogy használjátok-e, vagy használja valaki, hogyha igen, és esetleg megírjátok, annak nagyon örülök. Jó munkát kívánok mindenkinek!